Zandi Mandi. Ki a hosszú lépését. Hé, oda néz! Kislány maga engem megbolondít. Tüzet gyújtott benne. Köszöntjük Önöket Csatári Bencével, ez a Széles Vásznú Történelem, és mai filmünk 1969-ből az ismeri a Zandi Mandit, rendezője Gyarmati Lívia, operatőre Somló Tamás, ezzel a filmmel foglalkozunk ma. A film címe az angol Sunday Monday, vasárnap hétfő szókapcsolat kifacsart magyarításából született, és egy régi slágerre utal. A film rendezője Gyarmati Lívia így nyilatkozott a filmről. Filmünk elsősorban a helyzetek filmje. A két női főszereplő, a 16 éves gimnazista Júlia és az elvonókúrát megjárt, sok munkahelyről kikopott 30 körüli vörös hajú nő, aki jó munkaerő, mégis mindenütt zavartámat körülötte. Valójában csak arra szolgál, hogy rajtuk keresztül egy közeget mutathassunk be. Egy üzem, egy modern vegyipari gyár közegét, amelybe ez a két idegen belecseppen, és amelyet mi kicsit ironikusan, kicsit belülről szeretnénk bemutatni. És köszöntjük itt a stúdióban Lukácsi György filmkritikus. Szervusz Gyuri, köszönjük szépen. Szervusztok, köszönöm a meghívást. Te azon szerencsések közé tartozol, aki találkozott is Gyarmati Líviával, és valamennyire ismerte is. Így van, bár most már régen. Ugye két éve vesztettük el Gyarmati Líviát, és tényleg a magyar filmtörténetnek egy nagy vesztesége volt, ugye 2022-ben távozott, 90 évesen, tehát nagy kort élt meg. Én még egyetemistaként találkoztam vele, még a Pázmányon kijött, még a Pázmány Pilis Csabán volt, és kijött egy dokumentumfilmét vetíteni. És csak az alázat miatt mesélem talán el, azért érdekes ez a történet, hogy 1000 fok volt a teremben, borzasztó vetítési körülmények, tehát hogyha ő egy olyan filmrendező lett volna, akiből így az ego szól, akkor mindent kikért volna magának. A meleget, azt, hogy falra vetítünk, azt, hogy nincs hangrendszer, mindent, de ő kijött, és ilyen körülmények között is addig maradt, ameddig faggattuk, és tényleg nagyon szívesen volt velünk, nagyon sokat lehetett tőle tanulni. Ez volt Gyarmati Lívia első rendezése 1969-ben, ez szerintem mindenképpen említésre méltó, mint ahogy az is, hogy Böszörményi Gézával, a férjével együtt találták ki talán a filmnek a forgatókönyvét, legalábbis Böszörményi Géz van a forgatókönyvírójaként jegyezve. Itt az a kérdés, hogy abban a millióban, amikor ők elkezdték a pályafutásukat 1969-ben, mármint ezzel a filmmel, vajon mennyire gondolkodhattak szabadon a magyar iparosításról és arról, hogy ezt a filmes szakma, mondjuk azt, hogy ez a film szatíra hogyan tudja megjeleníteni? Hát egy nagyon különleges alkotópárosról van szó, muszáj elmondani, hogyha a Böszörményi Géza neve felmerült, hogy ő ugye Recsken volt a munkatáborban, és később ugye ezt aztán ketten alkotópárosként, nagyon bátor dokumentumfilm még a 80-as években meg is örökítették. Úgyhogy egy nagyon különleges páros élethosszig gyakorlatilag ugye Böszörményi Géza távozott előbb, közösen dolgoztak, és valóban ő írta, ismeri a Zandi Mandit forgatókönyvét. Egy különleges pillanat ez a magyar filmtörténetnek, ugye ők két vegyész, tehát a Böszörményi Géza és Gyarmati Lívia is. Volt egy ilyen kulturpolitikai szándék, hogy indítsanak egy olyan osztályt a főiskolán, akkor még ugye főiskolán, akik ilyen, hát már diplomáztak, van valami élettapasztalatuk mindesetre, nem frissen akkor jelentkeznek 18 éves fejjel érettségi után, és egy nagyon különleges társaság jött össze Herskó János osztályfőnök vezetésével, aki aztán disszidált. Tehát egy ilyen nagyon fura
összetételű osztály volt, és Heskó János egy ilyen szabadabb, hogy mondjam, nagyon konzervatív volt, nem a szó politikai értelemben, nagyon konzervatív volt akkor az iskola, és ő pedig egy sokkal szabadabb felfogásban kezdte a rendező hallgatókat tanítani, sokkal többet kísérletezhettek, és hát valóban nem, hogy mondjam, nem művész családból származó rendezők voltak, úgyhogy Gyarmati Lívia és az ő pályája sem egy ilyen szabályos pálya, valóban elvégzi a vegyészkart, és hát milyen filmet látunk, ugye egy vegyi üzemben játszódik, tehát hazai pályára azért visszatérnek az első egész estés nagyjáték filmjükben. Száz Halombattán, ugye, hogyha jól tudom? Így van, az Olajfinomító volt a helyszín. Egy régi szocialista magyar városban, ami viszont egy kicsit a film szakmai megítélését illeti ennek a filmnek. Vajon érezhető-e, mint szakértőt kérdezlek, és kíváncsi vagyok a véleményedre, érezhető-e rajta mondjuk a francia új hullámnak a hatása? Én egy picit az akkori csehszlovák, tehát a cseh neo-avantgárdot is éreztem, bár nem volt tőről metszetten ugyanolyan, de kíváncsi vagyok, hogy te mit mondasz erre. Hát egyrészt van egy új hullámos hatása, ugye ez a könnyedség, lezserség, nagyon nem Hollywood, nincs főszereplőnk például, nincsenek óriási jellemfejlődések, tehát körülbelül ugyanúgy lép ki mindenki a filmből, mint ahogy belelépett, továbbra is hát majd eldől, hogy az egyik főszereplőnk, ugye a Sütcila által alakított lány, majd mehet-e az üzembe, de például nem tudjuk, hogy az üzem mit termel, az ugye nem nagyon derül ki, csak azt látjuk, hogy nem dolgoznak, ez egy ilyen antitermelési film volt, annak is volt számva, és valóban van egy ilyen könnyed franciás hatása, inkább így a Jacques Tati, aki egy néma filmes volt, és csodálatos filmjei vannak, inkább az ő humorát, az ő ilyen burleszk humorát vagy világát idézi ez a film. Nézzünk meg egy filmrészletet, hogyha már ennyit beszéltünk az üzemről, akkor menjünk el az üzemi gyakorlaton, a művelet című részre, és ez jöjjön most. Ez egy kapa. Jobb lábbal hátralép, lendít, lesújt, és itt a gyom. Ez a művelet. Péter, kérem, hozzon egy ásót. Rajta. Jobb láb hátra, lendít, állj. A kapának két éle van, és két hegyes teteje. A nyele is balesetet okozhat. Na, elmondom, hogyan kell vízből menteni. Menjetek hátra! Na, menjetek! Nem tudom, de ez egy annyira vicces jelenet. Tehát egyrészt egy üzemben, miért van itt kapa? Meg a kapálásnak a technikáját, azt ugye Kismanyi zseniálisan próbálta itt átadni az ifjoncoknak, és hát nyilván ez az autó sem magától megy. Tele van ez a filmszatíra szimbólumokkal, ugye egy tacskó jön a folyosón, tehát csupa olyan dolog történik meg egy üzemben, ami egyébként normális esetben nem történik meg, és amit te is mondtál, Gyuri, hogy igazából itt senki nem dolgozik. Senki nem csinál semmit, és így a szabadidő és a munka így összefolyik, ugye a férfiak a nőket figyelik munkaidőben, akkor a nők így kapálást tanul, amit aztán nem csinálnak, és ebből a részletből is ugye láttuk, főleg ez a kék pulóveres, nagyon jellegzetes, így kiüti az ember szemét, és amelyet hallottuk ezt ahogy ezt az autót tolják, ezt a nyöszörgés, és a tacskót említetted, így a tacskónak a körme, ahogy a kövön ott, szóval ez a film inkább ezekről szól, ezekről a színekről, ezekről a különleges hanghatásokról, ez segít, hogy elemelkedjen, mert közben valóban egy magyar üzemet látunk, és ez segít, hogy egy picit ilyen líraibb hatást kapjon a film, és valahogy úgy többet gondoljunk, mint hogy most egyszerűen tényleg látjunk egy napot, egy ilyen ügyetlenkedést egy magyar üzemben, és egyszer csak így ilyen szatírává válik ezeknek a nyöszörgéseknek, kopácsolásoknak, és ha megnézzük a színeket, nagyon, nagyon különlegesen van kezelve. Nem tudom, figyeltétek-e, kapálni tanítottak Kismanyi a lányokat, és közben volt, akinek gerebje volt a kezében. Egy persze, tehát azért jó, hogy elkezdi magyarázni, hogy a kapa hogy néz ki. És van egy ilyen nagyon bizarr áthalás az egész jelenetnek, ugye az 50-es évek arról szólt, hogy a hagyományos magyar paraszti társadalmat beterelik ugye a vagy TSZ-be, vagy a gyárakba, és akkor ott ezeket a műszereket kell megtanulniuk. Erről szóltak a termelési filmek, most pedig ennek a verzája megy ugye ebben a jelenetben, hogy újra kell tanulni kapálni. Ugye, mert most már ez a tudás el van felejtett. Tehát egy nagyon bizarr dolog, egy ilyen kis vicces jelenetben tulajdonképpen egy
20 éves tragédia, így el van, nagyon könnyedélmes. Tulajdonképpen folyamatosan ugye szimbólumok vannak, folyamatosan egyfajta hangulatot ábrázol a film, sőt maga a film, az egy hangulat gyakorlatilag. Igen. Tehát egy az egyben. De mi volt a cél ezzel a film szatírával? A rendező mit szeretett volna elérni? Hiszen nők vannak a főbb szerepekben, női sorsok vannak, ugye két nő van megint ábrázolva gyakorlatilag a filmben. Mit mondott Gyarmati Lívia? Mit szeretett volna mondjuk üzenni ezzel a filmmel? Hát ugye az nagyon fontos, hogy ő is, mint női rendező, tehát ez újdonság volt így a magyar filmgyártásban, és van egy vígjátéki hagyomány, főleg a két világháború között, aztán ugye Keleti Mártonnak köszönhetően egy picit úgy a világháború után is, aztán ugye elmegy a jókedv, tehát elmegy a humorérzék, egyébként úgy később is, nagyon egyre ritkulnak a vígjátékok, és éppen egy másik női rendező, Enyedi Ildikó mondta, hogy a magyar humor a filmen az olyan láncba, vagy ilyen láncra kötött tánc, hogy valahogy nem tudunk teljesen ilyen jókedvűen, vagy teljesen átadni magunkat. És ez az irónia az, ami egyébként Enyedire is jellemző, ez az irónia az, ami Gyarmati Líviával bejött. És még egy nagyon érdekes dolog a kérdésedre válaszolva, hogy nincs főszereplő. Tehát mi ugyan főszereplőnek látunk két nőt, akiknek a nagyon laza kapcsolatuk van egymással, de igazából akár a Stanka István által játszott Olajos is lehet egy, vagy a gyárigazgató. Is lehet, igen. Tehát úgy igazából ilyen mozaikokat látunk, könnyedén ilyen, nagyon el akart szakadni a hagyományos filmkészítéstől, ahol van egy ember, aki A-ból el akar jutni B-be, vagy mai filmeknél meg akarja menteni a világot. Itt senkinek nincsen tulajdonképpen célja, még a Sütcilla karakterén érezzük ezt leginkább, hiszen ő munkás akar lenni. Tehát neki legalább van valami célja, de senki másnak. Mindenki más sodródik, játssza a szerepét. Volt azért célja az egyik-másik szereplőnek, mégpedig az, hogy megnyerje a vitorlás versenyt. Nézzük most meg ezt a jelenetet. Imre! Legalább a zsebkendődet add ide. Ugyanaz, köszönöm szépen. Ez a pályához magasabb vitorra kell. Ott lenn a víznél lassú a széljárás. Mi nem mérik meg? Nekem van műszerem. Miért nem vibrátort használnak ide áram átalakításhoz? Hogy vagyunk, kis virág? Szó-szó. Azt mondják, ez a menü. Ez? Kaposváron cukrász. Ez mindenkinek többet akar tudni. Ócska autórádióból kell kivenni a vibrátort, az jó vele. Mondja magát, nem zavarja az, hogy a vitorla fehér? Nincs nálad egy bicska, tegnap odaadtam. Pardon, bocsánat. És az, hogy az alsónadrágom csíkos? A Pozsonyi úton van egy szerelő, az ad magának 50 forintért egy ilyen... Jesszusom, ez fuldoklik! Kicsoda? Ja! A hülye nem tud úszni. Türelem! Türelem! Jövök már! Azért ebben a jelenetben egy szép fejes is, igazából bele van sűrítve minden, ami az akkori 69-es szocreál Magyarországot jellemezte. Ezek a szárnivaló kis vitorlás hajók, a hasasugrás, amit itt a legvégén láttunk, a nem törődömség, a tényleg az, hogy ha még meg se tanult úszni, és hogy tudjuk kiemelni. És ha minden igaz, akkor ugye ezt a vitorlás versenyt is társadalmi munkában szervezti. Így van, hát a társadalmi munka nagyon fontos volt, hogy munkaidőben társadalmi munkát végezünk, a hobbinkat, és tényleg szerintem szimbolikus, hogy ők maguk nem tesznek bele erőt, tehát hogy vannak ezek a kis hajócskák, nézik egy ilyen kis bányatavon, vagy valami kikotort valahol, és hát megint ott van ugye, hogy a platina szőke, Schubert Éva, mellette Sós Edit ezzel a vörös hajjal, hogy inkább ezek az érzékiségek fontosak ebben a filmben, hogy folyamatosan nézzük ezeket a nagyon különleges színfoltokat, amik jönnek-mennek, miközben ugye egy nagyon tudatos fényelése van ennek a filmnek, hogy miközben zajlik egy ilyen reális történet, tulajdonképpen nevetséges, páran vitorlásokat, ilyen kis maketteket úsztatnak, és valahogy mindig sikerül így vezetni a tekintetünket a nőkkel, hol a fehérre ugrunk, hol a vörösre. Tehát egy nagyon izgalmas játékot játszik velünk, így tereli a figyelmünket. Van egy szerelmi jelenet a filmben, és bár mondjuk jellemzően abban az időszakban még nem igazán volt az, hogy
hölgyeket mondjuk filmesztelen ábrázolják, vagy akár mesztelen alakokat lássunk, de azért itt nagyon sokat sejtett ez a jelenet, és szinte, mintha látnánk egyébként Sós Editet abszolút filmesztelen állapotában. És nekem az a kérdésem, hogy ez egyfajta visszaigazolása annak, hogy tulajdonképpen a konzervatív, nagyon szabálykövető filmezés az kezd egy picit kibontakozni, hogy már megmerik azt tenni, vagy megmeri azt tenni egy rendező, hogy egy ilyen jelenetet megenged magának egy filmben? Igen, hát ugye a Csehszlovák új hullámnál is ott is érezzük, hogy egy picit megy ez a kacérkodás, hogy egyrészt egy tündéri bájos hangvétel van, itt is azért van egy alapvető kedvesség, és közben így a határoknak a feszegetése, úgyhogy így hát, ha nem veszik észre, így a báj alól, így kibújni a bájat, úgyhogy valóban ott van végig ez, hogy azért merész állítások vannak abban a filmben, tehát hogyha valaki ezt így szó szerint kimondta volna, akkor valószínűleg ez nem foroghatott volna le, vagy nem mutatták volna be. De azzal, hogy egy ilyen bájos, ironikus, szatirikus hangvétele van, így az úgy elcsúszott, és így van ezzel a kérdéssel is, vagy a szemérmességgel is, hogy tulajdonképpen szinte fel sem tűnik így a nézőnek, mert van egy sodrása a filmben, a filmnek, és akkor úgy szépen úgy átsiklunk felette. És akkor már jön egy következő impulzus, tehát van egy ilyen lebegés, és úgy tűnik, hogy ez így átmehetett. Beszéljünk egy kicsit még Nyugat-Európa és Magyarország kapcsolatáról, hiszen már maga a film címe is, hogy Sunday Monday, ez tulajdonképpen a Sunday Monday-nak egyfajta elcsavarása, illetve az előbb mutatott jelenetben, a 2005 jelenetben szerintem az egy francia kiskocsi volt, ami majd nem felborult ott ugye Gyenge Árpáddal. Vajon ez ki lehetett adva a rendezőnek, hogy egy picit fricskázzuk meg a Nyugatot, vagy pedig ezt ők maguk találhatták ki? Volt ekkora szabadság? Meg szerintem az is benne van, hogy milyen messze vagyunk ettől. Tehát, hogy ugye nem tudjuk még, akkoriban még ugye nem volt az angol a második nyelvünk, hogy mindenki úgy valamennyire legalábbis így kapargatta volna. És hát még aztán később is, ugye Gotthard Péternél is visszajön ez, hogy a Coca-Colától ugye mindenki berémül a házi buliban, ugye a megáll az időnél. Tehát van egy ilyen mítosz, hogy a nyugaton ezek a nyugati számok, de ugye nem tudjuk még csak koppintani sem, mert senki nem beszéli az angolt. Tehát van egy ilyen boomfordisága ennek az egésznek, hogy valami, ami menő, ami rock and roll, de hát nincs itt. Egyszerűen semmi tudásunk nincsen róla, csak tudjuk, hogy menő. Úgyhogy én egy ilyesmit látok benne, hogy van valami elvágyódás, valami távoli, valami modern, valami gazdag iránt, valami szabad iránt, de hát ezt így mi a saját hétköznapjánk lefordítva, hát picit ilyen félreértve használjuk. Gyuri, közeledünk a beszélgetésünk végéhez. Már korábban is kértük tőled, hogy ajánd légy szíves a filmet a nézőinknek, és egy-két akár szubjektív véleményt, vagy egy-két jellemvonást árulj el így a nézőknek. Kíváncsiak vagyunk a véleményedre. Én legszívesebben a fiataloknak ajánlanám, azért a legtöbb szereplő fiatal ebben a filmben, és ilyen pályájukat keresők, hogy tehát nem csak most van az, hogy nehéz megtalálni az életpályánkat, hanem ez örök kérdés. Ugye itt a Sütcila által játszott karakter valóban keresi az útját a világban, pontosabban az országban, és hogy egy picit megszagoljuk, hogy ez a 68-69 ez milyen volt. Szerintem ebből az iróniából jön ki leginkább, hogy van egy hivatalos Magyarország, ott nyilván el volt mondva, hogy a termelés zajlik, és a többi, és a többi, és közben az emberek pedig így beszéltek egymással. Ilyen ironikusan, hogy hát hiszen mindenki tudta, hogy amik így rejtve vannak ebben a filmben, ugye a Sós Edit által játszott karakter ugye elvonóról jön, tehát ő alkoholista, és folyamatosan ezt így órára koppintják. Tehát, hogy itt van közben egy ország, aki meg küzd ilyen problémákkal, ilyen sodródó karakterek vannak. Szóval nagyon fontos, hogy meg lehet a magyar történelmet tanulni történelemkönyvből is, de nagyon fontos, hogy ilyen érzéki hatások is érjenek bennünket, hogy lássuk, hogy hogyan viselkedtek az emberek egymással, hogy zajlott egy privát beszélgetés. Ez a film erre jó, hogy egy picit így belelássunk ezekbe a tabu témákba, egy picit így megérezzük a kornak az illatát. Lukács György, nagyon szépen köszönjük, hogy itt volt velünk. Köszönjük szépen, hogy eljöttél.
Önöket pedig arra biztatjuk, hogy tartsanak velünk a szünet után is, akkor Tóth Eszter Zsófia történész társadalomkutatót fogjuk annak a tipikusan 60-as, 70-es évekbeli kornak a történelmi hátteréről kérdezni. Úgyhogy maradjanak velünk és nézzék a széles vásznú történelmet. Várjuk vissza önöket. Köszöntjük Önöket, ez itt továbbra is a Széles Vásznú Történelem. Mai filmünk az Ismeri a Szandi Mandit 1969-ből, rendezője Gyarmati Lívia, operatőre Somló Tamás, a kor történelmi hátterét pedig Tóth Eszter Zsófia történész társadalom kutatóval fogjuk megbeszélni. Szervusz, köszöntünk itt a stúdióban. Szervusztok, jó estét. Sok szeretettel köszöntünk. És mielőtt egy kicsit belevágnánk a részletesebb beszélgetésbe, annyit hadd mondjak el, hogy mivel ez a film 1969-ben készült, és akkor is forgott, és akkor is mutatták be, ez egy igazán különleges, mondhatjuk, hogy egy oázisa volt az akkori Kádár rendszernek, hiszen 1968 és 72 között egy teljesen más garnitúra egyrészt irányította az országot, Kádár János alatt természetesen, és ez pedig egy új felfogás kezdett el elterjedni, amit úgy hívtak, hogy új gazdasági mechanizmus. Nyers Rezső, Fok Jenő és társai nevével lehet ezt fémjelezni, és ehhez kapcsolódóan most megnézünk egy filmhíradó részletet is, illetve több filmhíradót is, ami azzal fog kezdődni, hogy a püspökök leteszik az esküt Losonczi Pálnak, az elnöki tanács elnökének. Az újonnan kinevezett katolikus főpapok a Népköztársaság elnöki tanácsának elnöke előtt esküt tettek az országházban. A hívők érdekei nem ellentétesek szocialista rendünk céljaival és törekvéseivel, mondotta Losonczi Pál. Esküszöm, hogy a magyar népköztársasághoz, annak népéhez és alkotmányához fűveszek. Az új főpapok pápai kinevezéséhez az elnöki tanács az előzetes hozzájárulást megadta, és az eskütétellel tovább erősödtek az állam és az egyház kapcsolatai. A könyv ezévi ünnepét Orbán László, a művelődésügyi miniszter első helyettese nyitotta meg, és országszerte érdeklődők, vásárlók ezrei keresték fel a sátrakat, hogy ismerkedjenek a könyvhétre kiadott több mint 70 művel. Szabó Magda és Ijés Gyula legújabb regénye és Déri Tibor visszaemlékezései. Radnóti önéletrajzi írása. Mándi Iván válogatott novellái. Most jelent meg Konrád György első regénye, s Berkesi András új műve is. Az idei könyvhét egyik legjelentősebb eseménye a Németh László egész életművének 18 kötetre tervezett kiadását elindító regény megjelenése. A Kossuth Díjas író nagy érdeklődés mellett dedikálta művét olvasóinak. A világszerte terjedő módszer nyomán július 1-től Budapesten is bevezetik a kalauz nélküli közlekedést. A nem bérletesek ezentúl csak ilyen előrevágott jegyekkel utazhatnak, amelyeket az erre kijelölt helyen lehet beszerezni. Íme itt a használati utasítás. Felszállás után az előreváltott jegyet belehelyezzük a jegykezelő készülékbe, és a lyukasztókar felnyomásával érvényesítjük. Átadták a magyar filmkritikusok díjait. A döntést Kürti László, a szervezet titkára ismertette. Barcs Sándor, az Újságíró Szövetség elnöke nyújtotta át a legjobb filmdíját, megosztva Kovács András és Jancsó Miklós filmrendezőnek. Az operatőri megosztott díjat Kende János és Zsombolyai János kapta. A legjobb filmszínészi alakítás díját Kállai Ferencnek ítélték vígjátéki szerepeiért. A legjobb színésznői alakításért Törőcsik Mari érdemelte ki a filmkritikusok díját. Az elmúlt esztendő legjobbjai kötetlen találkozáson beszélgettek idei terveikről. Ez a film azért az iparosításról, vagy illetve annak egy görbe tükréről szól. Picit beszéljünk arról, hogy hogyan is ment végbe az iparosítás Magyarországon a Kádár rendszerben, illetve ezeket a 69-ben hogy is állt az ipar szekere? Ez egy nagyon jó kérdés. Ugye itt azt nagyon fontos látni, hogy igazából pont ez az időszak, amikor a női munkaerő háttérbe szorul.
ezért is vezetik be a gyest 1967-ben, ugyanis már nincs annyira szükség a gyárakban a női munkáskézre, ez az egyik. Másik viszont az, hogy a textilipar pedig teljesen hiánnyal küszködik, oda már senki nem akar menni dolgozni. Erdős Pál ebben az időben alkotja meg a Valami más című dokumentumfilmét, ami arról szól, mennyire nehéz lányokat toborozni a kis falvakban, hogy a gyárakba jöjjenek dolgozni. Tehát egy érdekes kettőség figyelhető azért itt meg, tehát egyrészt az, hogy a nőket szeretnék már kivonni, és ugye mondjuk pont ugye a filmben viszont nem ezt látjuk. Másrészt viszont az is, hogy vannak olyan iparágak, ahova meg szeretnének toborozni, de nem szívesen mennek már a nők sem dolgozni. Na most, hogyha a nőkről ennyit beszéltünk, akkor nézzünk meg egy részletet, ami a női munkáról szól pont. Vidéken volt kalauz? Láthatja. Miért jött el onnan? Mert nem stimmelt. Ez sosem volt. Itt nők. Ezt a divatot nem vezetjük be. Szülés, beteg gyerek, meg fene tudja micsoda. De félreértesz. A lányomról van szó. És nem végez, csak nyári gyakorlatra. Annál rosszabb. Jönnek majd, mint legyek a mézre. Igen, abszolút nem örül a női munkának, se a gyakornoknak. Mennyire képezte le egyébként hitelesen amúgy a film az akkori kornak mondjuk tipikusan a férfi és női alakjait, vagy karaktereit, amik itt megjelennek a filmben? Az teljesen rendben van szerintem, de itt azért persze ez fel van nagyítva, hát tudjuk ugye se új hullámnak megfelelően szatirikusan, illetve hát pont tényleg ugye 68 után itt van azért egy enyhébb légkör nyitás, és hát azt látjuk, hogy ténylegesen mennyire nem dolgoznak a gyárakban, ami tényleg így volt. Ugye a lázat semmit tevésnek azt a látszatát keltették, mint hogyha dolgoznának. Volt, amit te is említetted, ez a kapun belüli munkanélküliség, hogy papíron dolgoztak, de egyébként ugye, igazából nem volt semmiféle munkavégzésük. De itt megjelenik egy nem ember, aki viszont egy érdekes színfotja megint csak a filmnek, a Tacskó. Ő neki van valami konkrét szimbóluma, amit visz magával, vagy pedig csak úgy egyszerűen Gyarmati Liviának volt egy ilyen kedve, hogy akkor is feldobjuk egy kicsit a filmet. Hát, én úgy gondolom, ugye a Gyarmati filmek kapcsán, hogy volt persze, tehát azért nem véletlen, hogy itt pont egy kutya jelenik meg. Igazából, hogyha összevetjük őt a többiekkel, néha inkább, sokkal inkább az van, hogy a kutya dolgozik, mármint hogy teszi a dolgát, még ugye az emberek meg nem, tehát hogy az emberek úgy csinálnak, mintha tevékenykednének, és hogy azért talán, mintha ez azt is mutatná, hogy lehetne azért itt ténylegesen dolgozni is, lám-lám, lehetne tenni a dolgunkat, de vannak hát egyéb dolgok, amik miatt ezt megakadályozzák. Egy gondolat szerintem, ami még itt fontos lenne, hogy 68 után vagyunk. A csehszlovákiai bevonulás után vagyunk, tehát ugye Magyarországnak ebben részt kellett vennie, hogy tankokkal leverték a prágai tavaszt, és szerintem azért is mehetett át egy ilyen szatirikusabb film, tehát egy ilyen figyelem elterelés volt. Például egy picit messzebbi párhuzam, 57-ben a legelső, amit újra nyitottak, azok a jazzklubok voltak. Tehát, hogy ugye amikor jön egy nagyon katasztrofális megtorlás, forradalomlevelés, akkor valahogy az embereknek erről a figyelmét eltereljék, és ez jelen esetben az, hogy mondjuk egy ilyen könnyedebb film is simán átmegy a szűrőn, és akkor bemutatják, sikeres lesz. De azért itt, ha már a zenét említetted, akkor, és ezt szerintem mindhármunk hobbija is, azért itt is megjelenik egy zenekar, érdemes megjegyezni őket, a Futurama zenekar, amely egyébként egy csehszlovákiai gitárhúr típusról kapta a nevét, és egy olyan híres hangmérnök volt a vezetője, Kovács György szemében, aki a Mafilm stúdiójában volt a zenei stúdió vezetője, és majdnem 100 hanglemezt vettek fel az ő vezetésével a Kádár rendszerben. Vajon ez a fajta zenei
attitűd, ami persze a beat zene, és mellette pedig egyébként az érdekes, ez a tangó harmonikás, dobossal kiegészített kvázi könnyű zene, ez akkoriban elegendő volt már 69-ben a magyar ifjúságnak? Szerintem nem, de itt azért az is kérdés, hogy ki volt ennek a filmnek a célközönsége. Én azért azt gondolom, hogy itt azért nem a 20 évesek, annak ellenére, hogy ugye a lány nyári munkán van, itt azért inkább azok, akik úgy 25-30 és már hogy mondjuk gyárban dolgoznak, tehát már azért úgymond próbálnak beilleszkedni ebbe a társadalomba, és én úgy gondolom, hogy az ő zenei ízlésükhöz ez inkább közelebb állt, mint mondjuk egy kamaszéhoz ekkoriban. Van szerelmi jelenet a filmben, erről már beszélgettünk műsorunk első részében, ami ugye abban az időszakban forradalminak számított, pláne úgy, hogy azért sejtett valamit az a szerelmi jelenet, már hogyha most kifejezetten az idomokra gondolok, Sós Edit idomaira, úgyhogy nézzük meg most a Párválasztás című jelenetet. Mi van? Azt hittem, hogy nem te vagy az. Hát ki? Hát azt, hogy a főnök. Majd 2 perc múlva. Mi 2 perc? A főnök akkor érkezik. Tessék, álljon már oda. 00:30 megy ebédelni. Te előbb végigjárja az üzemet, az 20 perc. Most délmúlt 8 perccel. Na. Jaj, de szép. Mi? A fejét. Ugyan, adjon már békén. Most. Na. Adjon jaj. Már. Így jó. Szevasz, Juli. Na, mi van? Vigyázz, jön a főnök. Miért volt fontos ez a jelenet? Mert egyébként ezt a jelenetet, ezt te kérted kifejezetten. Igen, igen. Hát pont amiatt, mert Sztankait és Sücilát együtt látni, az mindig egy nagy élmény a mából, és hát tudjuk azért, ők feledhetetlen páros voltak, illetve amiben tényleg a párválasztásra tekintünk, a férfi úgymond erőszakoskodik a nővel, próbálja rávenni valamire, és a nő ebből a jelenetből kihátrál, elfut. Azért ez még az az időszak, amikor a ifjúsági magazinban arról folyik a vita, hogy szabad-e az utcán csókolózni. Tehát ilyen szempontból szerintem ez picit úgy meg is meglepő, hogy itt nem egy ilyen romantikus, habos-babos jelenetet látunk, mondjuk tehát az, hogy megcsókolja ugye a nőt, hanem azt látjuk, hogy így próbál erőszakosan rátörni, és ő ekkor ebből itt kihátrál. Esztert egyébként hogy látod, hogy Gyarmati Liviának ez mennyire volt abban az időszakban forradalmi, ez a történet feldolgozása, vagy maga a film mennyire volt forradalmi? Hát az volt, tehát egyrészt az, hogy azért a filmben nagyon sokszor tényleg párhuzamosan haladunk a nyugat-európai történésekkel, tehát a filmben szerintem sokkal inkább, mint mondjuk az irodalomban. És pont ezért is, hogy itt bemeri hozni ezt a cseh új hullámos dolgot, amiben szerintem egy kicsit kevésbé sikerült a film, az az, hogy ilyen laza epizódok láncolata. Tehát, hogy néha érezhetjük azt, hogy maguk az epizódok külön-külön jól megállnak, de valahogy egybe a film az talán mégsem annyira jön össze, és hogy úgy nem annyira jön egy ilyen egységes mondani való ki belőle. Tehát, hogyha ma nézzük, én elsősorban akkor ajánlom megnézni, hogyha valaki nosztalgikusan szeretné ezt így felidézni, de nem elsősorban filmtörténeti alkotásként. Egyébként nem tudom, hogy mennyire vettétek észre. Van benne egy mondat, ez tulajdonképpen a Helyzetek filmje szlogent is alátámasztja, hogy ebben az országban mindenkinek van egy téglája. Mondja ezt, ugye Sós Edit. Ez vajon ennyire merész volt Gyarmati Lívia, hogy a besúgókra ennyire nyíltan, mert mondjuk így utalni, vagy pedig ezt meg lehetett magyarázni azzal, hogy hát ez a gyárban is létezhetett ez a tégla, bármint effektíve létező. Én úgy gondolom, hogy ő itt tényleg a besúgókra gondolt. Ugye itt az is érdekes, hogy ugye ő a Herskó Jánossal a Sücila kapcsán, hát úgymond vitatkozott is, hogy mindenképpen őt szerette volna. Másrészt meg, ha azt nézzük, hogy Gyarmati Liviának a későbbi pályáját, tehát hogy ugye ő az, aki először megcsinálja a Recski dokumentumfilmet, tehát azért
én elképzelhetőnek tartom azt, hogy ez nála teljesen tudatos volt. Az persze egy másik kérdés, hogy most a cenzor, aki ezt ugye megnézte, hogy ott a számára ez a tégla, az egyértelmű volt-e, hogy erre utal. De én úgy gondolom, hogy ebben igen bátor volt, és hogy mert bátor lenni. Kritikus a film egyébként, ugye az 56-os forradalom utáni időszaknál nagyon sokszor egyébként a filmek kapcsán beszélünk arról, hogy megjelenik az alkoholizmus nagyon komolyan a társadalom különböző rétegeinél, a dohányzás, tehát nyilván valamilyen formában az elnyomott társadalom, nyilván a kommunizmusnak a sötétségét próbálta mindenki valahol így egy kicsit belefolytani a frusztrációját az alkoholba, a dohányzásba, és itt kifejezetten ugye, hát Sós Edit az első pillanattól kezdve, aki alkoholista és elvonókúrán őt folyamatosan ellenőrzik, lehelj rám, nem ittál, stb. Tehát az anyukája is tiszta. Igen, tehát ez mondhatjuk, hogy örökletes is. Igen. Hogy nem verte ki a biztosítékot ez a fajta tulajdonképpen, nem mondanám iróniának, hanem abszolút kritikának mondanám, hogy ez jellemző volt a társadalomra, hiszen mondjuk, ha a munkásosztályra gondolunk, a munkásosztályt ezt nem lehetett bántani semmilyen körülmények között. És itt mégis bántjuk a munkásosztályt. Hát ez a építő kritikának mondták volna az időszakban. Itt, ami szerintem nagyon érdekes, hogy a női alkoholizmus jelenik meg, ami viszont tabu volt, de ténylegesen, tehát a diktatúrában 1 millió alkoholista országa voltunk, ugye nem véletlen, de a női alkoholizmusról kevésbé beszélnek. Ugye itt az az érdekes, hogy szociális hibás teljesen elfogadott, férfiaknál még inkább elfogadott, de amikor ezt valaki átlépi, ugye tényleg hát ekkor voltak a kényszer elvonók is, és hogy egy nő esetében az, hogy utána a társadalom kontrollálja, ellenőrzi, hogy nehogy újra belecsúszson ebbe a helyzetbe. Ami már csak azért is érdekes, hogy ez így kiderül, Valkai Zsuzsa ír aztán még a 80-as években Miért isznak a nők címmel egy szociográfiát, hogy pont a női alkoholizmus inkább olyan volt a Kádár korszakban is, hogy titokban otthon. Tehát, hogy az sokkal kevésbé volt látványos. Tehát, ha belegondolunk, hogy egy ünnepségen, vagy tényleg akár ugye a május 1-én is a munkások, tehát mindenki ívott, a férfiak mindenki ívott, nők meg inkább csitították. Én úgy gondolom, hogy ebben is egy ilyen groteszk rész volt, tehát, hogy egy ilyen paródia jellegű, hogy itt pont a női alkoholizmust mutatja be, amire talán a korban mondhatták volna azt is, hogy jó, hát azért ilyen nincs, hát ez egy nagyon-nagyon kirívó, és hát a munkásnőknél meg főképpen nem. Hát a munkásnők inkább mondjuk egy-egy kis, mit tudom én, megylikört megittak akkoriban. Én ugye sokat interjúztam velük, és ha mondjuk megnéztük az akkori képeket, a 60-as, 70-es évek fordulójáról, hát inkább kóla van az asztalon előttük, ami már csak azért is érdekes, mert ha már 68-tól lehetett Magyarországon Coca-Colát inni, tehát az akkor egy újdonság volt. Egyébként rengeteg groteszk jelenet van, és groteszk jelenség van ábrázolva. Egyébként nem jutott az eszetekbe a Kusturica filmek? De. Tehát, hogy annyira egy olyan áthallás van, most nyilván ott az egy teljesen végletes értelemszerűen, de hogy annyira kusturicás dolgok vannak benne, akár ennek a tacskónak a megjelenése, aki kopog a köve, ugye, vagy kopog a körme a kövön, majd bemegy, pisil egyet, és kijön a paraván mögül, és megy. Szóval, hogy Nekem abszolút ez jutott az eszembe. És ehhez kapcsolódva nekem meg még ugye a Súrda a sorozat, a jugoszláv sorozat, amikor ugye ott is tele van ilyen groteszk jelenetekkel, ami jó, már persze, hogy a 80-es évek, de hogy igen, tehát hogy úgy bemutatni ezt a társadalmat, hogy a szatirikus oldalát, vagy hát ugye a kukkolós jelenetre gondolva egészséges erotika, de ugye az is majd még csak 85-ben lesz. Szóval a groteszkizmusról szerettem volna pontosan rátérni arra, hogy nézzünk meg egy filmet, és vagy filmrésztetet, szerintem Eszter is pont ezt akartam mondani, amely egyébként a kommunista szombatokról szól, gyakorlatilag egy rabszolga munka hétvégén. Tekintsük meg. Örömmel jelenthetem ki, hogy maga a vízi szakosztály osztja ki a kitüntető bélyegeket. Elveszett bélyeg pótlására nincs lehetőség. A hajómodellverseny előkészítésére a fenti körülmények között 120 önkéntes munkaóra jelentkezett, amely teljesítés bronzfokozatot von maga után. Ha 300 munkaórát csináltatok volna, ahogy azt megígértétek, megkaphatnátok az aranyat is. De 120-ért csak bronz jár. Azért senkinek sem kell elkeseredni.
mert az alacsonyabb fokú jelvény elérésére végzett teljesítés leszámít a magasabb fokú jelvény adományozását. Talán arra kell. 4 év alatt minden évben teljesíteni 50 óra munkáért. Egyébként erre azért tényleg még ki lehetne térni, hogy vajon a korabeli társadalom mennyire fogadta azt el, hogy igen, nekik időnként, múlsz feladatként, fél évente 2-3-szor el kell menni, és le kell festeni az óvoda kerítését zöldre, vagy éppen a füvet befesteni zöldre, hogy mondjak egy poénosabbat. Hát nem nagyon volt lehetőség más tenni, tehát szerintem ez ugye olyan volt, hogy emiatt már nem lázadoztak, hát ez ugyanúgy, mint május 1-i felvonulásra is el kellett menni, tehát fel sem merült az, hogy ezzel lázadni lehessen. Inkább ittak. Igen, igen, elmentek, ittak, megették a virslit, aztán ennyi, hát sajnos, igen. Úgyhogy meg hát itt voltak olyanok, hogy vietnámi műszak, ugye az a vietnámi háború kapcsán, tehát volt. Veled vagyunk fiatal. Igen, igen, volt itt sok minden. Igen. Mondjuk én most ezt a jelenetet nézve arra gondoltam, hogy talán ami miatt érdemes megnézni, tehát ezek a kórhű alakok. Tehát ezt ugye ennél jobban nem is lehetne elmondani, ezek a frizurák a férfiaknál és a ruhaviselet, tehát hogy az olyan teljesen ilyen tipikus. Tulajdonképpen mondanám azt, hogy lelőtted a poént, Eszter, mert olvastál a gondolataimban, ugyanis mindig szoktunk kérni egy kis ajánlót a vendégeinktől, hogy kiknek ajánlják a filmet és miért, úgyhogy tőled is most ezt kérjük. Hát alapvetően én 2 korosztálynak ajánlanám, az egyik, akik ezt annak idején megnézték, hogy nekik érdemes így nosztalgiából újra nézni, de ajánlanám a fiataloknak is, mert ugye mindig az van, hogy a történelem órán beszélnek ugye egy korról, és hogy lehet, hogy nem érzik magukhoz közel, hogy ez milyen, hát az, hogy tényleg akkor milyen ruhák, frizurák voltak, vagy akár az, hogy hogyan nem dolgoztak a gyárban, bármennyire is mondjuk idegennek tűnhet nekik, de emiatt azért érdemes megnézni. Akkor most először is hadd köszönjem meg neked, Eszter, hogy itt voltál velünk, köszönjük szépen. Köszönjük, hogy eljöttél. Önöknek pedig köszönjük a figyelmet, következzék az a film, hogy ismeri a Szandi Mandit, rendezője Gyarmati Lívia, operatőre Somló Tamás 1969-ből. Jó szórakozást kívánunk a filmhez, és találkozunk a jövő héten is. Viszontlátásra! Viszontlátásra!